Szia! Nagyon sok szeretettel köszöntelek a mai napon is, Kapácsi Márti vagyok, éjkönnyerén tréner. Tarts velem a mai napon is, hiszen érdekes kérdést fogunk szétszincálni. Az inspiráció az egyenes út a változáshoz és a boldogabb élethez? Ez egy olyan kérdés, amit nagyon sokan felteszünk, hiszen akár menet közben reggel, vagy akár lefekvés előtt, vagy bármikor napközben, amikor van egy kis időd, hallgatsz inspirációs előadásokat. Igen, most motivált vagyok, most jó, abban a fél órában, egy órában, amíg ezt meg tudod hallgatni. Viszont ez téged változásra ösztönöz? Cselekedetekre ösztönöz? Mert hogyha igen, akkor nagyon jó vagy, és gratulálok neked, hogyha tologatod és halogatod a változást, mert félsz az újtól, vagy félsz abból, hogy te kimész a komfortzónádból, és kényelmetlen dolgokba fogsz belekerülni, akkor nagyon-nagyon megértelek, hiszen mindenki emberből van, és itt vannak ezek a félelmeink, amik körülvesznek minket az újtól, a változástól, úgyhogy tarts velem, és találjuk meg a megoldást. Hozok pár példát. Amikor mondjuk diétás műsorokat nézel, vagy hallgatsz, vagy tippeket olvasol, az csak maga az, hogy elolvasod, az sikeresen fog téged hozzávezetni ahhoz, hogy leadjál pár kilót, egészségesebben éljél, alacsonyabb legyen a vérnyomásod. Vagy amikor egyszerűen csak mutogatsz másokra, hogy ő a hibás, attól te még nem leszel boldogabb, igaz? De hogyha azt mondod, hogy te szeretnél sikeres lenni, de nem vagy hajlandó leülni és megtanulni új dolgokat, elolvasni könyveket, rásztenni magad a lépésekre, akkor nem fogsz tudni egy másik munkát vállalni, többet keresni, szóval mindig meg kell tenni a saját dolgunkat. És szerintem a legeslegelső az ott kezdődik, amikor magunk mögött hagyjuk a miért én kérdéseket, miért most, miért velem történik, most nagyon-nagyon nem kéne ez, nem tudok ezzel mit csinálni. Szóval ezeket a miért kérdéseket, amikor magunk mögött hagyjuk, akkor képesek leszünk arra, hogy meglássuk a saját felelősségünket. Hiszen sok pici változás, sok pici döntés, sok pici pillanat vezetett el ahhoz a pillanathoz, amiben most vagy, amiben esetleg nem vagy boldog, nem élsz könnyedén, nem vagy benne abban a manapság nagyon divatos szóban, hogy flow, és nem érzed azt, hogy úgy igazából elemedben vagy. Szóval, ha te ezt most így érzed, az nem gond, hiszen az életben itt vagyunk, hogy nagyon sok mindent megtapasztaljunk. Úgyhogy nincsen jó vagy rossz döntés, egyszerűen sok-sok pici döntést hoztál eddig, ahhoz, hogy most benne legyél ebben a helyzetben. De van egy nagyon jó hírem, hogy a mostani pillanattól fogva hozhatsz másik pici döntéseket, ami egy új valóságot fog neked eredményezni. Rossz hír nincs, csak egy aprócska kiegészítés, hogy a kényelmes döntésekből, amiket eddig meghoztál, hiszen azt hitted, hogy ezek jók neked, és kényelmesek voltak, és nem mentél ki a komfortzónádon, azok nem vittek el ahhoz a boldog jövőhöz, vagy mostani pillanathoz, ahol már lenni szeretnél. Szóval, hogyha megnézed azt, hogyha most éppen nem vagy ott, ahol lenni szeretnél, és amit szeretnél megtapasztalni, semmi baj, előtted az út, az új, boldogabb életedhez, pici-pici változásokkal teletűzdelve, aminek az is része, hogy elkezdesz magadon dolgozni. Elkezded lebontani azokat az elvárásokat, azokat a mintákat, azokat a tanult szokásokat, amiket te eddig életedben felvettél, működtettél, és a mostani eredményt adta. Ez olyan, mint amikor Shrek azt mondta a filmben, hogy a Shrek az ogre, az olyan, mint egy hagyma. Sok-sok réteg van rajta. Na, ezeket a rétegeket el kell kezdeni szépen lefejteni. Egyiket a másik után. Lehet, hogy kényelmetlenül fogod magad érezni. Lehet, hogy konfliktusokba kerülsz saját magaddal, másokkal. De tudd, hogy milyen irányba haladsz. Tudd, hogy az önmagad fejlesztése a lehető legjobb dolog, amit te tehetsz a világon, hiszen ezáltal meg fogod tapasztalni azt a valóságot, ahova te indultál már régebben is esetleg, de egy tanult viselkedésmód, valakinek a befolyása, egy félelem, vagy bármi más elvonta a fókuszodat. Úgyhogy arra biztatlak, hogy figyelj befele, találd meg azt az utat, találd meg azt a célt,
amit szeretnél megtapasztalni, és onnantól, hogy te ezeket tudod, a választások, amiket majd meghozol nap mint nap, azok egyértelműek lesznek, és sokkal könnyebb lesz meghozni a változást. Egy pici példával mutatnám be. Tegyük föl, kiteszed magadnak azt a célt, kitűzöd, hogy 10 kilóval szeretnék könnyebb lenni. Ez nem egy nagy választás, nem az, hogy te a mai napon eldöntötted, hogy ezt meg fogod csinálni, hanem ez apró pici változásoknak lesz a láncolata, hogy te majd x idő múlva 10 kilóval könnyebb legyél. Ha te ezt valóban szeretnéd, akkor a pici lépéseket meg fogod látni, hogy mit kell megtenned. Mert amikor meghívnak majd vacsorázni valahova, akkor is döntened kell. Amikor otthon leszel egyedül szomorúan, akkor is döntened kell, hogy mit eszel meg, esetleg nem az egész hűtőt, hanem csak a felét. És ez mind-mind tudatos döntés. Szóval sok-sok erőt kívánok neked az úthoz, hiszen megvan benned mindezeknek a lehetősége, az a változás, amit te szeretnél, arra te képes vagy. Szóval soha ne add fel, ha tegnap nem hoztad meg azt a döntést, amire szükséged lett volna, semmi baj, ne ostorozz magad, majd ma, meg holnap után. Ezért vagyunk emberek, ezért hibázunk néha, de amikor megvan egy folyamatos láncolata ezeknek a döntéseknek, akkor igenis mindenki eljut oda, ahova szeretne. Ehhez kívánok sok-sok kitartást, bármi eszedbe jutott, írd meg itt kommentben, akár keresd meg, szívesen tudok segíteni, és hajrá neked! Az új életed ma kezdődik. Csodás napot kívánok!